Sziasztok! Nagyon örülök, hogy végre volt egy kis időm, és el tudtam készíteni a NASZ ajándékboxnak egy kisebb változatát. Nagyon-nagyon rég szerettem volna egy kisebb ajándékboxot elkészíteni, és most végre elkészült. Édesanyukámnak lesz nem sokára születésnapja, és ez egy kisebb méretű. Ugyanígy az alapja egyszínű, és akkor rá díszeket tettem. Ugyanúgy, mint a NASZ ajándékbox, ez is mágnessel záródó, és belül egy kis izgalmas színes dísznapokkal van. És én itt most ajándéknak készítettem anyukámnak egy kulcstartót, mert ugye ki is veszek. Vagy olyan csak egy van, és most ez nálam ilyen új alkotás. Most ezt megmutatom. Ilyet.